tessék, Kompoly Mihály, aki aztán elég volt, tegnapi nappal Franciaország volt ott, és így nem tud részt venni. Sajnos én nem is tudok ilyen szép élményekről beszámolni, mint az előttem szólóak tették, csak a kollégám élményeit tudom prezentálni, amit azóta is hallunk nap mint nap, hogy mekkora szeretettel fogadták, itt fogadtak a benneteket. És mi is mindenképpen szeretnénk megköszönni Ékes úrnak a lehetőséget, hogy részt vettünk és képviselhettük a magyar borkultúrát Tájpájban. Amit a kollégám elmondásai alapján nagyon-nagyon nagy volt az érdeklődés a magyar borok és a kárpát-medencei borok iránt. Igazából csak egy szűk szortimentet tudtuk bemutatni Tájpájban, ugye a feltételek nem igazán voltak adottak, hogy nagyobb mennyiséget be tudjunk mutatni. Nagyon-nagyon sok érdeklődő volt, mind a nagyfogyasztók köréből, mind pedig a szakmából is. Sikerült több helyen is ültetett borvacsorát rendeznünk a Balázs segítségével a sajtó munkásainak, valamint a boros verkekben közreműködő emberek részére is. Igazából a tapasztalat az, hogy ez egy nagyon szép barátság és kapcsolat egy potenciális üzleti lehetőség kezdetét jelentett, és már azóta is történtek tárgyalások különböző beszállítókkal, importengedélye rendelkező tájpei beszállítókkal, amiben ismét szeretném megköszönni Ékes úr segítségét és személyes kapcsolatait felhasználását az érdekünkben. Hát igazából ez, amit el szerettünk volna mondani, és még egyszer megköszönni a lehetőséget. Köszönöm szépen. Köszönöm én is, és itt van körünkben Juhász István, aki a Tajvani Magyar Bártárságnak a titkára, most már évek óta. Ő megmondhat olyannak, hogy ennek a teljes képzétnek a költségeit úgy koldultok össze, a borokat úgy könyörögtük össze, és hát ez sikeredett belőle. Én bízom benne, hogy a majdani magyar kormány is sokkal jobban oda fog figyelni erre az esélyre, lehetőségre, hisz talán egy potenciális piac, 23 millió lakossal, tehát egy szigetország, ahol mindent úgy kell beszállítani, és ha valóban a kultúrán, a barátságon, az együttműködésen keresztül a két ország közelebb kerül egymáshoz, akkor valóban egy olyan szoros kapcsolat, gazdasági kapcsolat, ki tud alakulni a két ország között, ami mind a két ország számára jelentőssé válhat. Csak egy dolgot szeretnék önöknek mondani. Tajvannak a ez évi tartaléka az 260 milliárd dollár. Tehát amikor Kínára azt mondjuk, hogy 2500 milliárd dolláros tartalékkal rendelkezik, Tajvan a 260 milliárd dolláros tartalékkal rendelkezik, ugye egy 23 milliós országról van szó. És én itt szeretném Juhász Istvánt is megköszönni, mert valóban úgy kerestük meg a boros borkészítőket, bortulajdonosokat, és én örülök annak, hogy tényleg mégis egy olyan 8 borvidéknek a jellegzetes borré kerültek ki, amelyet méltóan tudják reprezentálni a magyar borhungarikumokat, akármely, bármely ázsiai országban is. Úgyhogy én köszönöm a csapatnak, köszönöm a sajtónak is, hogy ennyire nyitottak voltak. És tessék, hogyha van kérdés a csapatodat, akkor nyugodtan.